mindig is jobb akartam lenni másoknál, és mindig is én akartam lenni a legjobb. Szerintem életemben nem éreztem még olyan jót, mint amikor először gokartba ültem, és igazából szerintem egyből tudtam, hogy ez nekem való, és hogy ezt kell majd csinálnom. Az elmúlt években tényleg ez adta a legtöbb boldogságot, és azt érzem, amikor gokartozok, hogy egy kicsit kiszakadok az unalmas hétköznapokból, és végre azt csináltam, amit szeretek. Hát nem tudom, hogy egy 10-11 éves gyerek mennyire tud tudatosan dönteni, de nem a szüleim ötlete volt, ez biztos. Szerintem igazából csak apával beszéltem meg, hogy akarok egy gokartot, nyaggattam, hogy akarok egy gokartot, és igazából ezen kívül már nem is emlékszem másra. Nem nagyon hagyott így egy választási lehetőséget szülőként. Tehát amikor azt mondta, hogy így, hát vettünk egy gokartot, mert hogy ő egyébként összegyűjtötte a zseppénzét, az ugye úgy nézett ki, hogy ez egy hosszú hónapokig tartó nyomasztás volt, hogy már pedig én akarok egy gokartot, és amire nyilván szülőként azt mondta, hogy persze kisfiam, hogyha kigyűjtöd, akkor majd beszélgetünk. És akkor Ádi mindenféle rakott, minden. Porszívózok 500 forintért, tehát tényleg mindent megtett érte, és akkor egyszer csak szólt, hogy akkor én most meg vagyok. Tavalyi év azért volt nehéz, mert ugye majdnem két év után kellett visszatérni, 2 év kiadás után, és a gokart sportra azt tudni kell, hogy arra szinte bármint tetszhetsz, de hogyha nem ülsz bent a gokartba és nem mész folyamatosan, akkor egyszerűen elszokik a tested a dologtól, és például Szárnóba, Olaszországban a versenyen, az volt az első versenyem visszatérésként, ott szerintem napi 2 fájdalomcsillapítóval teljesítettem a dolgokat, mert a hátam fájt, a bordám fájt, a nyakam nem bírta, és igazából semmi. De nyilván ezzel mindenki szembenéz. Csak ugye sok dolgot abban az évben nem tudtam megcsinálni, mert fizikailag nem engedte a testem. Mentálisan viszont meg tudtam volna csinálni, de lehet rajta ülni és morfondírozni rajta, de el kell fogadni, fel kell állni és menni tovább. Mi a legnagyobb félelmed? Mondanám, hogy az, hogy majd egyszer már nem csinálhatom, vagy vége lesz az egésznek, de igazából szerintem, ha egyszer ennek vége lenne, büszke lehetnék arra, amit elértem. Van egy tehetsége, ami van. Mellette az eltökéltség. Ha mindent alá tudok rendelni annak, hogy ezt most megoldjam. És ez egy olyan tulajdonság, amit én szülőként én eléggé csodálok benne. Azt, amit eddig elért, azt mindebből ért el. Tehát nem azzal a háttérrel rendelkezik Ádám, hogy ezek csak így jöjjenek. Ez az elkötelezettsége volt, meg a tehetsége. És a kettő együtt nagyon jól tud működni. Van egy élethosszig tartó betegségem, beszéltek arról is. Elején még azt hittem, hogy ez majd úgy hip-hop eltűnik, aztán kiderült, hogy nem. Nem volt egyszerű, meg még most se az, de voltak rosszabb napok, voltam a padlón, ezzel én is, de szerintem összességében megtanultam ezt így elraktározni a fejembe és kontrollálni. Szerintem az sokat segített, hogy mentálisan olyankor a toppon kell lenni.
ha valami a nehéz helyzetekben sokszor fölkelt, mondjuk az ágyból, az a remény bármi iránt. Szerintem nincs másnak olyan ereje, mint a reménynek. De talán ez volt, ami még a legrosszabb helyzetekben is kisegít, hogy tudom, hogy annak értelme nincs, hogy magam alatt legyek, és lent legyek, és rosszul legyek, mert mindig van remény.